Szeretsz uttázni? Ja, hogy engem pofán basszál. Meghittem volna, hogy még visszaadjam. Nem. Ja. Csak hogy motiválni kellett volna. Megálltam az öbből vízbe, hát részt bennem volt a mozdulat, hogy... Tudod, mit csináltam? Úgy bennem volt, hogy ennyi volt, közöttem volna. Ugye? Benned volt? Mi? Benned volt? Engem akar, bazd meg! Hallod? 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 Ez visszajár a sülte. Picit a lábam kapott, érted, de az nem is fáj. Gyönyörű vagy. Mutasd ide. Legyen megörökítve. Tudod mi a jó? Hogy forgott ez is.